Sziasztok, ez a TGT The Gamer Team adása, a második a mai napon, és PD2-zünk megint. Itt van velem Night Rider 981. Hi. És Pacika. És most a második részben Shadow Raidezünk. Csak overkillen, mert sok hibát követünk el, úgyhogy még egy kicsit javítanunk kell, de stealthezünk, mert igazából csak stealthes ma. Igen, kicsit. Hát tegyél a trick mind. Ja, igen, tényleg. De azt majd megcsináljuk úgyis. Na jó, akkor berakok neki egy termite-ot. Hol rakjam? Ó, berakod. Ezt nem lehet, basszus. Beraktam, zipline. Akkor így adunk. És még bedobok egyet backhamma. De vagy oda? Ide. Akkor inkább oda? Jó lesz ott. Ez még mindig lesz bizony. Életemben nem használtam még a kártyát, vagy a izét. A harmadlagosokat, érted? Tehát így. Igen. Stealthbe én még életemben nem használtam. Akkor nem a bowback kell, hanem Simonnak mi a setupja? Trip Mine és Shape Charge. Jaj, mindenki shotit visz, akkor viszek én is. Felesleges. Igen. Jó vagy ezzel a pisztollyal, nagyon jó. Hát akkor meg. Ha! Ha! Jobb, menjünk. Éredizek utoljára. After tonight. Hallod benne, próbáljunk meg egy bugot, hogy ne vedd fel még a termite-ot. Hogy 15 másodpercnél egyszerre vegyük fel. Nem sikerült. Akkor most mind a kettőnknek van, csak... Ne itt pakold le majd, jó? Ja, jó, akkor... Azt hagyjad. Okay. Ja, tudom, hogy hova gondolod, oda... Először ide, ahol le lehet sétálni a döbölbe. Igen. És akkor a másik pedig bent legyen a szobába. Szobába? Hát be lehet menni az épületbe. Hát azt a folyóról meg lehet csinálni, tudod. Hát azt akarom. De csak egy kell. De jó. Meg az a jó, hogy innen el tudod érni izét is. Próbál. Szerver. A raktárat, a kinti raktárat. Itt van a őr, ott az őr. Ott a lövöldözetek, mert azért még kell. Jó, nem lövöldöztem. És azt nem tudom, hogy ez az a termite, amire gondolok, vagy a másik. Amit nem termite, hanem de mindegy, érted? Igen. Véletlen majdnem kirobbantottam az ajtót. Jó, én bemegyek. Van ilyen. Ezt most kiszedjél. Nekem van Jó, egy... én benn vagyok. Én is már kiszedtem a security-t. Király, én viszek ki fegyvert, jó? Okay. Ott van crowbar. A második emelet security mellett. Király. Ja, már csak bendenek nincs. Én mindig szenvedek azzal, hogy legyek próbárom. Nem olyan. Kétől. Jaj! Az meg. Jó, akkor gyorsan vedd fel. Bocsánat. Nem baj, le tudom dobni neked a dolgokat. A fegyvert is? Azt nem tudod. De, hát sosem dobtam. Idáig. Ott van mögötted. Innen fentről. Ja, hogy onnan jó. Miért van 3 darab pakolós cucc? 3 helyre tudunk pakolni, de miért? Erre a konténereknél is van egy kukra, amivel ellophatod. Jöhetne már. Hozhatok trick mind? Ja. Aha, hoztam.
Ide rakok egyet. Jó, hol a security szoba? Mit mondtál? Jön ki katona. Már security szobát kiszedtem. Jó, csak azt mondod, ott egy crowbar. Ja, amellett van, de nem tudod kiszedni, mert ott egy ember. De igazából nem is kell crowbar, mert nektek alatt már elég. Hova ment ki? Ledobtátok a csatornába? Ott az őr. Ja, jó. Az nagyon nem lesz jó ott. Mi? Ott az őr. Hallod, Hol? nem tudod? Itt van fenn. Hát legyen. Gyorsan itt össze tudod szedni, mi itt van. Ja. Nem tudom. Az mi volt? Nem érem el. De ott van, nem? Nekem itt van fenn. Nem áll. Oda ledobtam. Akkor szedj fel. Ne disposing Hogy course. összete. Te- Jaj, rossz. Igen, Nem, érted, megvertem a az izét. őrt. Bár nem baj, mert legalább nem veszik észre. Észrevett... Ja, jó. Akkor én gyorsan beeldobom. De jó, hogy bagos ez a játék, nem tetszik ez így nekem. Hogy érted? Hát, az, hogy neked ott van, nekem meg itt. Ja, hát Azt a rohadt, hogy tele trip mine-oztátok. ez inkább server side lett, de hogy Jó, hát érted, a lényeg az, hogy nem jó. igen zavar. Meg vagy sima? Meg. Még van itt valaki lent az énél? Mindegy, én ide ledobok egy beget akkor is. Nincs több cucc. Én eddig bemegyek warehouse-ba. Mit mondtál, hol a security? Itt? Mindig itt van. Na, rögtön egy Ah. artifactet találtam, persze. Na, én örülök neki, csak rohadjam meg. Mit mondtál, hol van a crowbar? Nem ennyi érte szerintem. Bemegyek a security-be. Jaj! Jön egy helikopter, úgyhogy... A security mellett van. Csak ott van egy őr, úgyhogy ez nem jó. Ott. Vagy nincs őr? De van. Igen, ott nem tudsz bemenni azért. Hogy itt bent. Ha majd kijön egyszer. Nem, az egy statikus őr. De jó. Jó, akkor szedegessétek itt a dolgokat. Rohadjon meg. Ez az Akkor ez utolsó, azt 3? Ez, igen, ez a harmadik. Vagy... 4. Jó, én szedem össze a csatornába Ez az utolsó. Inkább számítsuk arra, hogy ez az utolsó, mert ez az utolsó szerintem. Jó, hát úgyis az a cél, hogy ne bukjunk le. Igen, igen. És még hallod már, mindjárt megvan a 9 bag, de még még ki nem is jártunk. Ó, itt egy keycard. Király, most ki tudjuk nyitni az izét sima. Ó, ja, Ja. hogy random dobáljátok a cuccokat. Majd a végén. Én oda Jó, ledobtam. akkor ezt még lootoljuk ki, ezt a kinti részt. Vagy ezt a parkolót, vagy garázs. Warehouse, tudom igen, igen, igen. én. Nekem garázs. Niga. Ó, találtam moneybaget furrannu. Viszem a krétaport. Ez az. Azt a rohadt. Dobtam Tegyük. meg krétát. Ez rohadt sokat fizet. Imádom. Szerintem meg meglepően keveset. Mert ha összeszeded az összes baget, akkor rengeteget fizet. Ott egy izé, hostage, vagy nem hostage civil. Kellett nekem weapon baget cipelni. Ami nem őr, az hostage. Ja. Ez így. Az a vicces, hogy body bagből nincs nálad végtelen, de money bagből van. Ezt most nem értettem. Ja, ott Hogy- egy. Hogy money bagből végtelen Tehát, hogy mennyiségű ilyen- van nálad, de body bagből nincs. Ja. Ez szemétség. Na, hova? Gyorsan vigyük a festményt. Hogy találtam még egy ládát. Jaj, vigyázzatok, nagyon sok őr van. Persze, artifactet veszem fel, hát. Becuccolok. Vigyázz itt fenn. Ja nem? Jó, ez simán. Ja. Én is lemegyek a csatornába. Abból majd nem lehet. Ne, csak szalmonellás leszel. Az artifact. Azt honnan tudod? Hát, hogy ez a világ legtisztább csatornája. Az én meg kiskoromban megzabáltam a kutyaszart. Fogd már be!
De erre céloztam. Persze. Ez finom. Én amúgy erről nem is tudtam, úgyhogy... De jobban nyertem volna, hogy Vagy fel lehet még egy ember, aki ezzel baszogat. én nem. Van ilyen. Na jó. Ezt tedd rá, ez sokat fizet. Nem mindegy, mindegyiket rárakom. Moneybag. Sok az őr most, úgyhogy könnyebben észreveszik majd, hogyha kinyitjuk a szamurájos cuccot. De csak 3 része van, úgyhogy nagyon jó. Igen? Akkor gyere fel benne. Hogy mi van? Kinyitjuk a szamurájos dolgot, és szerintem onnantól rögtön mehetünk a kocsihoz, nem? Szamurájos Ja. Ja. De várj még, ezt a 2 dolgot feldobom a zipline-ra, és akkor utána megyek. Ja. Addig én itt körbe tripmine-ozok már, érted? Egy őre tető. Miért nem? Mi van? Azt a Egy rohadt, achievementet. megkaptam az achievementet, a zipline-os achievementet. Já, hogy minden zipline-on küldtünk. Vagy nem, nem? Ki vagytok? Odakint vagytok? Én vagyok kint csak. Ja, itt egy őr. Ne! Meg vagy? Hát csak belakadtam a falba. Úgy körbe van tripmine-ozva minden. Itt egy ilyen lézerháló. Kinyitom addig a csatornát ideben. Ide úgyse jönnek be. Én kimegyek. Ne! Akkor nem lesz szamurájos izé. Ja, futunk, de ezt még megnézem, szerintem meg csak a harmadik, szóval. Valaki jöjjön, mert be kell begelni. Nem, az a 4. volt, mert security egyet te, egyet én. Igen. Ja, akkor futunk a kocsihoz. Mindenki a kocsihoz. Lőnek. Kinyitom a kaput. Kösz. Dodge-olunk? Gyere. Na és nézd, ott kinyitották az ajtót és itt jönnek. Egészségükre. Itt is van egy baglol. Na, jöttek? Ja, én oda bevittem egyet. Gyertek. Mind egyed is elég jó volt. Vagy nem? Ja, ennyi. Jó. De hát tényleg elég meglepően keveset fizet. De ez csak overkill volt. Kocsinek még átvisom is. Uff. Mondjuk ugyanez. Ez az. Jó. Mehet. Minden többet fizet. Csak ott kilőhetetlen kamerák vannak, de hogyha még egyszer Jó van már! Rohadt XP. Szörnyűk. Én szerintem megvállak téged csak a 100 A festéket adjál, festék kell nekem, festék. Ó! Szép. És weapon van. Kaptam rá, Máté. Most örülök. Tudom, hogy leszarod. Na akkor én mindjárt jövök, sírom. És kérdük, mit kapsz. Jó, én addig elköszönöm. Na jó. Köszönöm, hogy végignéztétek, ez ma lesz az utolsó PDS videónk. Vagy videónk egyáltalán. Köszönöm, hogy végignéztétek. Lájkoljátok, iratkozzatok fel, és majd holnap még lesz új videónk. Sziasztok! Áááá. Hi. Menj gyorsan, menj gyorsan. Azt a kettőt szedd el. Bende itt jön egy gomb.